Sziasztok! 2021-ben szinte egyik napról a másikra egészségügyi okokból elkezdtünk növényi étrenddel váltani, és akkor nekem nagyon jól jött volna, hogyha valaki beszél a fűszerekről és azokról a kis titkos összetevőkről, amikkel a növényi konyhát finomabbá tehetjük. Ezért úgy gondoltam, hogy ma nem főzni fogunk, hanem kicsit a fűszerekről és azokról az étel kiegészítőkről, illetve azokról a finomságokról beszélek, amikkel még jobbá tehetjük az ételeinket. Próbáltam csoportokra osztani, úgyhogy igyekszem majd mindig egy-egy íz irányába menni. Először kezdjünk az édes ízekkel. Nyilván a porcukorról és a kristálycukorról nem beszélek, hiszen az alap, ami viszont nagyon-nagyon különleges, ez a király datója. Ezzel akár fagyikat, akár nyers vegán édességeket is tudunk készíteni. Ennek a datójának az a különlegessége, hogy nagyon finom, puha és karamellás ízű, általában maggal együttünk ki kell magozni, de ez a datója az, amit még akár önmagában is tudunk enni, mert nagyon-nagyon finom, és ugye természetes formában van benne a cukor és rostokkal együtt, úgyhogy sokkal egészségesebb, mint hogyha valamilyen feldolgozott cukros ételt ennénk. Kicsit drágább, mint a normál datója, de mindenképpen érdemes venni belőle, mert sokkal-sokkal finomabb, mint a hagyományos változat. A hagyományos datóját is szoktam venni, azt édesítésre használom, tehát ugye nem sütik be, hanem például csinálok belőle datójaszirupot, összeaprítom, vízzel felfőzöm egy picit, és utána összedarálom, és tejbe is bele szoktam például tenni, egy-két szemet, hogyha növényi tejet készítek, mert sokkal finomabb lesz tőle az íze. Nekem ugye Vitamix van, és az teljesen apró szemekre, teljesen láthatatlanná beledarálja a tejbe. A másik édesítő, amit viszonylag kevesen ismernek, de érdemes megkóstolni, ez az agávé szirup. Ugye sok olyan recept van, amiben mézet használunk, és ugye a növényi étrenden a mézet is kiváltjuk, ezt az agávé sziruppal tudjuk megtenni. Az agávé szirup ugyanúgy néz ki kinézetre, mint a méz, de egyébként nincsen méz íze, egy nagyon semleges, szirupos íze van, kiválóan lehet használni zapkásához, palacsintához, vagy például kávéhoz. Én a reggeli lattéba ezt szoktam tenni, ugye nem kell feloldani, és hát ugye nyilván sokkal egészségesebb, mint ha kristálycukrot tennék a kávéba. És a másik nagyon nagy kedvenc, ugye a vegánoknak a legnagyobb kedvence, ez a juharszirup. Ez egy rettenetesen széles körű felhasználási módú szirup. Ugye nagyon finom karamellás íze van, önmagában is ugye öntetként is, illetve ugye süteményekhez, de akár még a mac and cheesehez, a sajtszószos tésztához is szoktam használni, a sajtmártáshoz, tehát tényleg a juharszirup egy nagyon sokoldalú édesítőszer. Érdemes kipróbálni, én sokáig nem mertem megkóstolni, mindig mondták, hogy milyen finom, aztán nem hittem el, aztán egyszer megkóstoltam, és onnantól kezdve, hát persze, hogy mindig van itthon juharszirup, tehát érdemes kipróbálni és beépíteni az étrendünkbe. Az édesek után jöjjenek most azok a kiegészítők, amik sósak. Ugye a sós ízvilág a másik, ami nagyon fontos az életünkben, ugye mindenképpen valamilyen természetes sót, én jelen esetben Himalája sót szoktam használni, de parajdi só is jó, az a lényeg, hogy ne legyen benne semmilyen vegyi anyag, csak a természetes só. Ennek van még egy fokozottabb változata, a fleur de sel, amit a Lidlben szoktunk venni. Ez egy kicsit darabosabb, hogyha olyan sütit vagy olyan ételt készítünk, aminél fontos, hogy a só nagy darabban látványosan jelen legyen, akkor ezt érdemes használni, és ezt még tovább lehet egyébként fokozni, mert a Lidl a nagyobb változatot is tartja, ez a piramid só, ami piramis alakú, tehát ugye olyan, mint egy kis gúla, ugye még látványosabb vele a dekorálás, ugye például a dán zsemlén is nagyon jól mutat. A másik sózó fűszerünk ugye a szójaszósz, ami ugye a magyar konyhában nem annyira szerepel, de az ázsiai konyhának az alapköve. Érdemes megnézni mindig az összetételt, mert van, amikor nincs rajta vegán jel, de mégis vegán. Ebből rengetegféle változat van, találd meg azt, ami a legjobban ízlik, amit megszeretsz és használd, és ugyanez vonatkozik a miszópasztára is. Ugye a miszópaszta szintén az ázsiai konyha alapanyaga, egy nagyon-nagyon egészséges, erjesztett szójabab paszta, amiből rengeteg változat van, ebből is érdemes a
kedvencünket megtalálni. Én a világosabb változatot szoktam használni, a Dr. Greger receptjei alapján, ugye akkor kezdtem ezt el használni, ugye akár még a kolbászba is, bármilyen ételben egy kicsit erőteljesebb, intenzívebb ízvilágot szeretnénk elérni, akkor a mizót mindenféleképpen használjuk. És a sófajták közül az egyik legkülönlegesebb a vegán konyhában, ez a fekete só, a kala namak, ugye ez is a Himalája sónak egy változata, ugye Indiában, Ázsiában évezredek óta használják, hál' Istennek most már nálunk is lehet kapni, és ezzel a sóval tudjuk elérni azt, hogy az ételünkben a tojásos íznek az illúzióját keltsük. Ez egy kénes ízvilágú só, nem annyira sós, mint a hagyományos só, egy picit rá kell mindig segíteni az ízére, tehát ha ezzel sózok, mindig teszek mellé normál sót is, viszont nagyon jól hozza a tojásnak az ízét, olyannyira, hogy akár még a kolbászban, tehát olyan ételekben, ami húsos, még abban is szoktam egy picikét tenni, csak éppen, hogy egy csipetnyit, mert nagyon jól egy plusz ízhatást ad neki, ugye, és hogy hát a tojáskrémben meg ugye alapból csodálatos tojáskrémet lehet vele készíteni, úgyhogy mindenképpen érdemes ebből beszerezni. Félkilós kiszerelésben nincs 1000 forint, ilyen 7-800 forint körül szokott lenni, és nagyon sokáig elég, úgyhogy ezt mindenképpen javaslom, hogy érdemes megszerezni. A másik nagy fegyvere a vegán konyhának az a sörélesztő pehely, ugye ez fejlel a sajtos ízért, ezt is nagyon sok ételbe szoktam használni, ugye amellett, hogy nagyon jó B12 forrás, ugye nagyon egészséges, emellett még ráadásul finom is, úgyhogy nagyon sok receptben szerepel az én receptjeim között is, ugye a vegánoknak a csoda fegyvere, akár rá lehet így magába is szórni az étel tetejére, vagy beletenni mártásokhoz, sajtszószhoz, vagy például itt most, amit összemixeltem, ez egy fokhagymás, mustáros szósz, és egy sajtjellege van, és például ez a brokkolis tészta, nagyon krumpli, bocsánat, nem tészta, nagyon finom lesz tőle, és mint mondtam, még a kolbászba is teszek egy picit a sörélesztőpehelyből, és ezáltal a kolbásznak is sokkal pikánsabb íze lesz, úgyhogy érdemes használni a sörélesztőpelyhet. És van még egy csodafegyverünk, ugye érdekes módon a vegán konyha nagyon sok csodafegyvert halmozott föl az évek során, amiket én megmondom őszintén, hogy soha nem ismertem, és nekem is újak voltak. Ezek az élesztő kivonatok, ugye ez ausztrál találmány, van ausztrál és angol változata, ez egy nagyon sűrű, krémes élesztő kivonat, ami a húsos íznek a reprodukálásáért felel. Ugye hasonló, mint nekünk magyaroknak a gulyáskrém, meg a piros arany, ugye az ausztrálok egyébként vajaskenyére kenve is eszik, elég intenzív íze van, meg kell szokni. Egy nagyon kevés kell belőle, mutatom, például a kolbászba ugye egy fél kis kanállal, és ugye levesekhez is szoktam tenni, hogyha egy picit, ugye ez egy frankfurti leves utánzat, kicsit húsosabb ízt akarok elérni, akkor mindenképpen teszek az ételhez. Ugye a gulyáskrémről és a piros aranyról külön nem nagyon kell beszélni, hiszen mind a kettőt imádjuk mi magyarok, és ugye ezek itt egymás mellett, fejfej mellett a magyaros húsos ételeknél nagyon jó kis segítséget adnak, hogy egy pörköltöt, vagy akár bármilyen olyan magyaros ételnek a vegán változatát elkészítsük, aminél szeretnénk egy kicsit intenzívebb, extrább ízeket elérni. Természetesen ezt is Magyarországon is be lehet szerezni, bioboltokban, és akár online is meg tudod rendelni. Dr. Greger sokszor mondja, hogy fokhagyma granulátumot és kurkumát használjunk a konyhánkban. Én ezt maximálisan betartom, mind a kettőből nagyon sok fogy. Ugye a kurkuma amellett, hogy nagyon erős antioxidáns hatással rendelkezik, gyönyörű szép sárga szint ad az ételeknek, ezért indiai, ázsiai ételekben, de akár egy hamis tojáskrémben is nagyon nagy segítség lehet nekünk. És a másik, ugye a másik étel ízesítő csoport, az a füstölt íz. Ugye sokszor készítünk olyan ételeket, ami utánozza a húsféléket, kolbászt, vagy olyan ételt, ami pörköltöt, ami azért attól, hogy növényi étrenden vagyunk, azért mégiscsak benne van a repertoárunkban. Ugye a füstölt paprikán kívül, amit egyébként még egy gombás rizottóba is bele szoktam tenni, ezáltal egy kicsit pikánsabb lesz a rizottónak az ízvilága. Egy kicsit erőteljesebb ízt is el tudunk érni, hogyha folyékony füstöt használunk, de nagyon óvatosan, mert nagyon-nagyon kevés kell belőle, a házi sajt készítésnél tudsz venni, ugye itt szoktam venni egyébként a tejfölhöz való kultúrát is,
és egy másik nagyon kis praktikus füst aromát is tudok még nektek ajánlani, ezt is bioboltokban vagy néhány üzletben fel lehet lelni, meg le lehet vadászni, ez a füstös paprika csepp, ez is nagyon jó, ez is kényelmes, mert ezt csak ki kell csepegtetni az üvegből, és például a kolbászhoz is ezt szoktam használni, vagy több olyan recepthez, olyan ételhez, amikor egy kicsit egy füstös ízhatást akarunk elérni. Időnként szoktam használni ilyen gyári ételízősítőket is, például a Knorrnak van ez a 100%-ban természetes bolonyai alapja, ezt nem csak bolonyaihoz, hanem olaszos ízvilágú ragukhoz, ételekhez is szoktam használni, nagyon kellemes és kényelmes hozzáadni az ételekhez, ezt ajánlom, és ez teljesen vegán, úgyhogy érdemes kipróbálni. A másik, amit még használok, a Dénes Naturának a Veganatura ételízesítője, ugye ez tulajdonképpen a vegetának a natur megfelelője, ezt sok ételben használom, ugye általában szoktátok látni, hogy levesekhez is sokszor adom, mert nagyon jól felnyavítja az ízvilágot, és leves kockából pedig kizárólag bio-DM leves kockát használok, ugye ezt a fajtát a DM tartja, és ez tényleg teljesen természetes, úgyhogy időnként ezt szoktam még az ételekhez adni. Van, amikor például mártásokhoz is hozzáadom, nagyon jól felviszi az ízét, vannak olyan receptjeim, amiben ezt szoktam tenni, akár a risottóba is, vagy sajtszószokhoz is szoktam tenni, mert egy kicsit fölemeli az ízvilágát, ugye ilyen klassz kis dobozban kapható, és ezt tudjuk hozzátenni az ételeinkhez. De jönnek a savanyú ízek, ugye nekem mindig van itthon frissen facsart citromlé, ez napokig eláll a hűtőszekrényben, hogyha egy ilyen kis zárt üvegben tárolod, rátettem egy juharszirupnak a tetejét, és ezzel tudom adagolni, szépen öntögetni az ételhez. Sokszor látjátok, hogy szoktam hozzáadni egy-két kis kanállal az ételhez, ugye természetes ízfokozóként kell, és akkor ez segít az ételnek a frissebb ízvilágát ételéhez. Ami még nagyon fontos, hogy használjunk különböző eceteket, ugye a vegán konyhának az almaecet az egyik alapja, hogy a sütiknél, piskótáknál almaecetet szoktam használni, nagyon jól a sütőporral együtt nagyon jól felhúzza a süteményeket, de nem csak az almaecet, hanem a savanyú ízvilágú kiegészítők segítenek abban, hogy még finomabbak legyenek az ételeink, ugye természetesen ugyanúgy mustárt is használok, mint azelőtt, hiszen az is véletlenül vegán, de nagyon szeretjük a különböző önteteket salátákhoz, például ezt az olasz balzsamecetet, vagy szoktuk venni igaz, hogy csirkéhez ajánlják, de igazából a tájkonyhának egy nagyon klassz szósza, ez a paprikás szósz, ez egyébként ezt a változatot lehet kapni időnként az Aldiba is, amikor Ázsia napok vannak, ezt a fiúk nagyon szeretik, tulajdonképpen édes chili szószként jön, de egy paprikás, ízvilágú, savanykás, nagyon finom, nagyon finommá teszi az ételeket, úgyhogy ez is van mindig a hűtőnkben, és akkor hozzá tudjuk adni a salátákhoz, akár van, hogy menet közben is kérnek a fiúk. Néha szoktam venni ilyen különleges eceteket, hogy szőlőecet, vagy almaecet, és ezeket is a főzéshez használom, és ami még különlegesség az a rizsecet, ugye az ázsiai konyhának az egyik alapja, ez kicsit szolidabb, mint a hagyományos ecet, és magyar hagyományos ecetet nagyon ritkán, nagyon egy-két ételhez használok csak, inkább ezeket a reform savanyítókat szoktam használni, hát meg természetesen már ugye láttátok, hogy szoktam házilag fermentálni is, házilag savanyítani káposztát és egyebeket, amihez ugye nem kell semmilyen plusz savanyító. Amit még el kell mondanunk, hogy ezek mellett az adalékanyagok és ízesítő fűszerek mellett van egy dolog, amit még használok, és ezt még tudom nektek ajánlani, ez az alma püré, amivel ki tudjuk váltani a tojást a vegán konyhában. Erről készítettem nektek egy külön videót, meg tudjátok nézni, hogy hogyan szoktam használni. Ugye ezt ilyen nagy üveges kiszerelésben lehet kapni az Aldiban, és megmutatom a videóban, hogy szoktam tojás adagonként kiadagolni. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, remélem tudtam néhány tippet adni nektek, és néhány apró okosságot megosztani veletek. Várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!